Sziasztok, én Cézár Alexis vagyok, és ez itt egy Rise RPG szerver bemutató videó lenne. Egy kis zenével aláfestve, mert az adminok betettek egy zenét, és akkor menjen alatta. Nem halkítom le, így legalább jobb lesz, de viszont azt nem mondom, hogy kicsit nem veszek lejjebb a hangból. Na, így jó, hát akkor kezdjük is. Elsőnek városháza. Kicsit laggolok, elnézést, ugye itt bejöttök. Ide jöttök, és akkor és hát igen, beértük per munka. Felvesz. Én nem hiszem, hogy tudok már. Mert nekem már van, igen. Tehát két munkát, jó. Munka. Felmond egy. Jó, felmondom, és akkor. Na. Ugye nekem már van 100 pontom, skillem. Na és akkor én tudok kamionos, meg vadászmunkát is vállalni már. Először ti kukás, úttisztító és fűnyíró tudtok lenni. Én az úttisztítót javaslom, majd a farmert, és a farmer után a vadászt. De aki vezetni szeret, az nyilván kamionos fog elvállalni. Nos, itt még egy parancs van, ami fontos. Vesz, tehát személyt venni kell. Jó, lehet nem így kell. Jó, így. Nos, neked már van személyigazolványod, így vesztek, és akkor igazából ennek itt ez a funkciója. Más nagyon itt nem kell csinálni, esetleg, hogyha itt szokott lenni a kormányzó vagy valami, akkor tudtok érdeklődni a városra, hogy mi van éppen vele, hogy áll, stb. Akkor, mivel közvetlen közel van hozzánk a rendőrség, akkor szerintem jöjjön az. Ne! Remélem nem fog belaggolni, mert egyszer volt olyan laggolni, hogy nem tudtam kimenni az objektekből, és folyamatosan visszadobált. Jó. Okés. Nos, akkor kezdjük is. Igen, elég sokan vannak, 58-an vannak, és csütörtök fél 9 van, azért az elég jó szám. Hétvégén sokan 100-an szoktak lenni hétvégén. Elnézésre laggolok, de nem tudom miért van. Na. Hát a rendőrséget nagyon nem tudom bemutatni igazából, mert nem tudok bemenni. Tehát nem vagyok rendőr. Annyit tudok megmutatni ilyen kívülről, mint az alap. És akkor ide bejöttök. Na. Itt tudtok fegyverengedélyt kérni, hogyha van fönn líder, vagy nagyobb rangú. Itt tudtok bejelentést tenni, itt tudtok feljelentést tenni, akkor mit tudtok még itt? Tehát az ilyen dolgokat, feljelentés, ilyesmi. Na, itt nem tudunk most bejelenteni, de jobbra lent lehet utizni a rendőröknek, és balra fölül az irodák, és a kihallgatóterem van, és ott előre lefele pedig a garázs, ahol a járművek állnak, amivel el tudnak menni. Van még egy FBI, azt nem mutatom meg, mert oda bemenni egyáltalán nem tudok. Na basszel. Bemenni egyáltalán nem tudok, és nem is nagyon tanácsos oda csak úgy bemenni. És tényleg segítőfej. Jó, segítőkész, jó. Jó. Iskola kitett magáért megint. Na és akkor innen jönnek ki. Jó, akkor itt elmegyünk, akkor itt lesz a tűzoltóság. Jobbra és balra is. Nos, itt ezeket fel lehet nyitni, és akkor látjátok, ott van akkor benne egy emberke. Nos, ezeket felnyitök, és itt van belül az autók. Ha ide bejöttök, akkor ez felvisz a tetőre. Tűzoltóságra akkor tudtok bemenni, hogyha van itt ember, és kinyitja nektek ezt a dolgot. Ez itt végig a tűzoltóságé. Itt jobbra van egy benzinkút, akkor jöhetnek a mentősök. Ugye én is mentős vagyok, 2-es rangon, és akkor megmutatom nektek. Na. Bazd meg. Elnézést a káromkodásért. Na akkor. Ez itt a mentő, vagyis hát a kórház. Mentő, jó. Okés. Ez itt a kórház. Nos. Igazából ez csak
This. De ide szoktunk jönni elpészgetni, iratokat keresni, tehát itt van a szekrényünk, itt van egy gép, akit mindenki használ, pár ilyen jegyzettel, meg ilyenek. Most itt vannak benne egy nagy kortermünk van, ide szoktuk beerpézni a betegeket, hogyha azt elpézzük, hogy bemaradásra van szükségük. Akkor van egy vizsgálónk is. Itt a vizsgáló, tehát itt szoktunk erpészgetni, műtét, stb. Akkor van egy főnöki irodánk. Kórháziroda, jó? Ahol itt vannak a főnöknek a cuccai, ott a főnök széfe, ott a főszéf, és akkor nagyjából itt ennek ennyi is. Van egy garázsunk, nem mondható garázsnak, mert ez igazából felszínen van, tehát egy hátsó járatunk is, azt is mutatom nektek. Oda nekünk nincs olyan átjárónk, hanem ki kell menni, és visszadobott. Nagyon valahogy éreztem, hogy ki fog cseszni velem, de akkor megpróbáljuk újra. Autótálkozó lesz 2 parban, a legszebbet díjazom. Aha. Tehát itt elég jó hangulat is van. Nos, nagyon nem mutatnák meg, ugye itt mentek, ott fönn van pár iroda, ott fönn vannak 2 helikopterünk, itt állnak a mentőautók, van hullaszállítónk is, ott, és akkor itt nagyjából ez ennyi. Szerintem gyertek föl, nagyon-nagyon jó, az UCP-t és a fórumot azt leírásban linkelem. Úgy tudtok regisztrálni, hogy UCP-n regisztráltok egy karaktert, majd egy admin vissza fog nektek válaszolni. UCP-n elfogadja, és akkor létrehoztok egy karaktert, majd azt is elfogadja, és akkor tudtok is játszani. Akkor igazából más úgy nagyon nincs is, amit úgy be kéne mutogatni. Igazából ez a pár dolog, ami úgy nagyon fontos lenne, meg a bank, de hát a bank is igazából ugyanott van, mint az összes többi helyen. És nincs agyonmodolva, nincs agyonmapolva, tehát nagyon jó kis helység. És akkor frakciókról annyit, hogy vannak gengek, arról nagyon sokat nem tudok, van azt hiszem egy Grove és egy Ballas gengünk, ugye, amiket lehet pályázni genget, és ha jól megírod, akkor elfogadják. Van katonaságunk, FBI-unk, SWAT-unk, PD-nk, igazából mindjárt mutatok nektek valamit. Per FK lista. Na, akkor itt vannak, amik vannak nekünk, tehát hát ezt ne haragudjatok, nem olvasom föl, itt végig tudjátok nézni, mert ez baszott sok. Ennyi frakció van. Akkor bank. Bemegyünk, és akkor megnézzük. Igazából más nem tud. Nos, ez itt ugye a bank. Itt tudtok per BS nyit parancsol bankszámlát nyitni, és akkor tudtok is utalgatni, kivenni, berakni, stb. Legelőször én azt javaslom, hogy nyissatok bankszámlát, mivel hogy a fizetést ezt oda kapjátok meg. Gyere, Otto. Mindegy. Még egy fő részt mutatok meg a szerveren, ahol sokan, na ezt inkább elengedjük, menjél, sokan akarunk balhét, hogy elüssél. Szarrá tört a kocsim. Egy rész van még, ami úgy fontosabb. Nos, ez pedig a déli benzinkút. Itt, ajajajajaj. Itt sok üzletet szoktak lebonyolítani. És igazából ott szokott nagy RP-k lenni, rendőrség, stb. Igazából így nagyon bázisokat nem szeretnék bemutatni, mert nagyon nincs. Hát igazából egy-kettőt tudok csak, hogy hol van. Fű, bassza megget. Azért itt vannak. Az konkrét. Hát szerintem mi innen megyünk. Nehogy belém gyere, te őrül. Na. Nem fogunk ott villogni a kocsival. Van striptease klubunk is. Ez itt egy nagyobb klub, azt hiszem a Little Italiané. Alhambra.